Sziasztok! Az ellenfelem.hu-n szeretnénk elindítani egy új rovatot, ez a 7 technikája. Igyekezni fogunk más-más mesterektől segítséget kérni a fejlődésünkhöz. Az első technikát, ezt most én mutatom be, ez egy állásból indított földre vitel, a földön támadással befejezése. Bal-jobb egyenessel indul, alapállásra is mindenki érzékenyen figyel gyakorlás közben. A lényeg az alapállásnak, hogy szélesebb, mint az ütőrugó iskola. És valahol az ütőrugó és a föld között van, ugye készen kell lenni állandóan arra is, hogy az embert földre akarják vinni. Köztünk lévő ütéstávot bal-jobb egyenessel csalom el. Nagyon fontos, nem elé térdelek, betérdelek, hogy véletlenül sem húzzak fel a térdét. Megtámasztom a lábat, mögé lépek, rátolom a csípőt. Fontos, kiveszem a lábamat, innentől kezdve a kontroll pozíció. A vállam bezárja az államat, csípőt zár a bal kéz, jön be a combom, fölhúzom az ütést, és gyakorlatilag a csapottból lépek bele egy karfeszítésbe. Mutatom még egyszer. Ugyanennek megnézzük a B-változatát. Mi van akkor, hogyha ezt lereagáljuk. Bejöttem, megcsinálom a földre, kitolja a lábam, ráterelek a fejére, összeszedem a kezet, másik oldalon, viszem le ugyanazt a karfeszítést. Még egyszer, bal, jobb. Amíg nincs meg egy technika pontosan, addig lassan, ahogy úgy érzem, hogy összeszedtem, elkezdek vele gyorsaságot vinni, legvégül előtt. Tehát alapállásra figyelek, fedezékre figyelek. Amikor kimegy a kéz, az állam védi le, másik oldalon ugyanúgy a vállam védi le az államat. Az ütés arra szolgál, hogy bemenjek, lezárom a csípőt, mögé lépek, kiveszem a lábam. Megint csak lezárom a csípőt, másik oldalról térd, bal, jobb, fölszedtem a kezet, átlépem, és a lábával együtt hátraülök. Ugye elvittem a lábát, onnantól kezdve nincs csavargás. Másik oldal, bal, jobb, fölülök, kitolja a lábam, lezárom a nyakat, a vállat, átlépem.